Na, szevasztok! Azoknak, akik nem szeretik a vezetős videót, megmutatom, hogy máma mikre tettem szert. Szóval először is kergettem a saját csomagomat egyik helyről a másikra, hogy mégis hová tették le. Ebbe megrendeltem egy rádiót. Tudjátok, még akkor, mikor csináltam a szokolos videót, akkor úgy döntöttem, hogy szükségem van egy kis rádióra ideként, és rendeltem egy rádiót, ami most érkezett meg. Na, megmutatom, hogy milyen rádió is, miről szó van. Szóval egy kis túlélő technikáról beszélünk. Szóval saját magának tölti az ellemet. Ez az egyik érdekessége ennek a rádiónak. A másik az, hogy ennek van egy olvasólámpa része. Na, várjatok már, hogy van. Szóval, na, nem bírom kinyitni egy kézzel, de szóval kinyitom, itt egy olvasó lámpa, látjátok, ez az egyik. Aztán van itt egy baszott erős lámpa elől, így mi. Ha nem sütne a nap, akkor ezzel itten fel lehet húzni, és akkor feltölti az ellemet. Ezt a technikát már az oroszok is használták régen lámpákhoz. Akkor ami nagyon érdekessége még, látszik, hogy fel van töltve, mert van benne piros. Van egy érdekessége, hogyha véletlenül bajba kerülök, akkor tudok egy vészhelyet leadni. Értitek? Szóval... Ja igen, itt van hátul a... Kihúzom mindjárt a... Itt van hátul. Kihúzom. Keressünk rajta valamilyen adót. Nem sokat, mert letiltja a... Inkább ezt nem tiltja le a YouTube. Na, szóval egy ilyen picike kis rádiót vettem magamnak az üvegházba, meg hogyha kint dolgozok. Aranyos, nem? Azért tartott ilyen sokáig, már zöldben nem volt nekik raktáron. Jaj, de jó. Van világítás, rádió. Ja, és igen, van neki még egy érdekessége. Mindjárt megmutatom, még egy érdekessége van ennek a pici rádiónak. Az pedig itt van. A napellemen keresztül lehet akár telefont is tölteni. Persze nem az enyémet, mert az enyémnek nem ilyen a dugalaja. De telefont, laptopot, meg mindenféle ilyen cuccot, aminek ilyen dugalja van, lehet tölteni. Ha akar, az ember rakhat bele ellemet is. Most nincs benne ellem, csak az az ellem, amit a napellemes ellem, amit ölti fölfel a napellem. Szóval ez az egyik rádiót félreteszem. Aztán vettem magamnak egy ilyen füvet. Tudjátok, én már tavaly is akartam ilyet, csak lilát, de közben kiderült, hogy nincs itt lila, azt csak a reklám kedvéért csinálják. Szóval télálló, ilyen fű, nagyon szeretem. Akkor vettem ilyen kis izéket, ezeket mindjárt ki kell ültetni, kettőt. És 6 darabot. Most jön egy érdekesség. Nézzétek, mit vettem. Ha, és tudjátok, mi benne a poén? Nézzétek csak a jelzést. Nem szereti a csiga. Szóval most az a kérdés, hogy nem szereti a csiga és nem eszi meg. Vagy egyszerűen nem szereti a csiga, és nem mászik áthajta. Itt is itt van egy ilyen virágocska, amit ki kell ültetnem. Aztán vettem még egyet ilyen csigás dolgot. Szóval az az érdekesebb a csigásba, hogyha nem szereti a csiga, szóval nem eszi meg, hanem nem mászik rá, akkor fel kell szaporítanom, és rengeteg lesz ebből a kertbe. Na. Vettem ilyet, nem tudom, mi ez magyarul, majd megmondjátok, kitaláljátok magatoknak. Ez is ilyen csiga ellenes valami kis virágocska. És vettem valami, mi ez, iberis, ilyen fehér kis csodavirág,
Ezt akkor vettem, három nagy izét, zsák földet, meg hoztam magamnak mégint egy izét, egy nagy adag guánót. Más nem vettem máma. Hát megrendelések jöttek meg. Szóval megjött a, hogy hívják, hegyi papajának megjött a magja, nem is hasonlít a rendes papajára, a magja teljesen másfajta. Az megjött, és megjött a izé is. Megrendeltem a fűkaszához egy ilyen izét, egy ilyen felső tartott, tudjátok, ami két oldalos ilyen hámot, vagy hogy hívják, mert nagyon nehéz a fűkaszám is. Szóval, hogy könnyebb legyen dolgozni, az egész szóval a egész hátamra feküdjön fel, ne csak a nyakamat húzta így elfel az a nehéz gép. Ezt megrendeltem, de nem tudom, valami nem lett jó, mert az asszony csodálkozott rajta, de nem szólt. Szóval a magokból is kettő jött meg, meg a fűkaszás dologból is kettő jött meg. Na, jóval, menjünk csak az üvegházba. Szóval most jöttem vissza. Ezelőtt vettem fel azt a hosszú videót, ami az úton volt. Szóval egész nap eddig úton voltam, most jöttem vissza. Benzint hoztam, tankoltam. Ittam egy kávét, most pedig mindent viszek le az üvegházba. Amit kell, azt kiültetek. Azt hiszem, kinyitom az ablakot, egy kis szellőztetés, és jót fog tenni az üvegháznak. Na menjünk, azt nézzük meg, hogy ott milyen idő van. Na, elültettem virágokat. Ide bent locsoltam. Ástam két lukat. Oda holnap elültetem a két kakit, mert kezdenek beindulni, szóval innen ki kell menniük. Holnap rengeteg sok munka lesz, mert van egy halom mag, amit el kell vetni, a legtöbbje virágmagja. Akkor is el kell vetni őket. Aztán már tegnap elkezdtem csinálni, kitakarítani a kertet. Holnap folytatom, hát lehet, hogy még máma lebontom a izét. Hogy hívják ott? Ahol a bab volt tavaly, a tartók, a hármas tartók azok megmaradnak, ott is maradnak. Úgy döntöttem, hogy nem viszem el máshová, hanem egyszerűen csak átteszem a túloldalra, szóval most itt voltak, most ott lesznek. Nem kell túl messzire elcibálni őket, és akkor... mit akartam mondani? Ja, három láb az megmarad, ugyanúgy, mint tavaly, meg minden évben megvoltak, ez a három láb. Ezek megmaradnak. A felsőket viszont ki kell cserélni. Basz meg, most meg lejár az izé. Az ellen mindjárt lemegy. Szóval a felsőket ki kell cserélni, mert azok összeszakadtak tavaly. Úgyhogy azon gondolkozok, hogy veszek ilyen vékonyabb drótkötelet, és azt fogom fölülre kihúzni, kispanyolni, és akkor arra rakom rá azt már köteleket, és akkor meg lesz. Kicserélem az ellemet, aztán megmutatom, hogy hová raktam a virágokat. Na, az egy részét ide raktam a virágoknak, szóval négy darab különböző. Ez lila, fehér is, ez is lila, de különböző növények, és hát magas nem lesz egyik se, szóval a legmagasabb is csak 20 centi magas. Ez itt fog maradni, remélem, hogy nem jön le itt több föld, és akkor nyomja el. Hát lehet, hogy még a kövön kívül hozok ilyen izét, ilyen kerítést, amit odabent is használtam, és akkor avval elkerítem, hogy ne tolja el, vagy pedig leszurkálok a izéből, a nádból, az elefántfűből leszurkálok, és akkor az is megfogja, hogy ne. Ja, azt hiszem, az lesz. Akkor ez így megmarad, hát majd oda még csinálok egy, a sarokba csinálok még egy állást, és akkor még lehet, hogy ide is csinálok még egy állást, de ilyen, szóval ilyen lépcsőzetesen lesznek a virágok azon az oldalon, majd itt is lesznek még virágok, szóval ezen az oldalon. Csak hát szép lassan halladok mindennel. Na,
Szóval belocsoltam mindent, azt mondtam az előbb. Nézzétek meg, beindult. Ki kell rakni, nincs mese. Ki kell rakni innen a francba, holnap kiültetem. Nézzétek csak. A borsócskát, a borsócska, de aranyos, nem? A borsócska milyen aranyos már. Na, nézzük, beindult már valami itten? Még nem. Érdekes is lenne, mert ez paprika itten, de szerintem ezekkel a melegekkel, amik mostanában vannak, be fognak indulni. Ezek arra várok, hogy jöjjenek a következő levelek, szóval kinőjék a sziklevelet. Már kezdik kinőni, és akkor át lesznek ültetve egyesével. Ja, nézzétek meg, hogy beindult. Kis aranyos, nagyon-nagyon be van indulva, nagyon tetszik. Na, itt is jön valami, már látom, hogy kezd el zöldülni, örülök neki. Nem tudom, hogy abban mit vetettem, de valami olyasmit, amire úgy gondoltam, hogy úgy is megismerem. Ezeknek is kezd jönni, most már második levele, remélem, és akkor majd át lesznek ültetve. Ez jól érzi magát, de ez itt volt kint egész télen. Ezek is észhez tértek, most már látjátok, jön hozzá az új levelet. Örülök neki nagyon. Nem sokára le lehet szedni ebből is egy pár szárat a hagymából. Na, jó lesz ez már. Nézzétek, ezt még tavaly vetettem. Ez is beindul itt. Jaj, de jó lesz. Na, jövőre jobb lesz, jövőre a francokat, ebben az évben jobb lesz, mert ez a retek, ez nagyon későn lett elvetve, azért van még mindig, szóval egész télen itt volt bent, de már későn volt elvetve, szóval az idén már augusztus környékén, augusztus-szeptember fogok retket vetni, teljesen, hát nem is tudom, meg kell nézni, hogy ezt mikor vetettem, azt hiszem novemberben vetettem, vagy hogy, és akkor jobb lesz jövőre. Na, jó van, a paradicsomom az még él, amit itt lett kiültetve. Jó lesz ez most már, beindul, bemelegszik az időjárás, mint az állat. Jó lesz ez, meglátjátok. Azért látszik, hogy mindig egy kicsivel később ültettem valamit. Ott az elején volt az első sor, aztán gondoltam még idébb, aztán idébb. Szóval a hagymákon látszik, hogy mindig később és később lett, mert ott az eleje, azok a legnagyobbak. Aztán jó, hát azt hiszem, hogy ja, ezt a három sort ottan, meg ezt a kettőt egybe. Aztán ezek voltak az utolsó hagymák, ezt jóval később raktam, vagyis ültettem el. A retket viszont, a retek az S3 sor volt ott, az volt az első, aztán ez, és utána ott a hátsó sorból nagyon be van indulva a retek, az később lett vetve, nem is tudom miért van az annyira beindulva. Látjátok? Hogy beindul, de mekkora levelei vannak? Ez elkapott biztos valami jófajta trágya csomót. Tudjátok, ennek az alja vastagon be van szorva trágyával. Biztos elkapott valamit rendesen, mert néha nagyon beindul minden. Persze ez évek alatt még mindig töltöm fel a földet trágyával, meg földdel, kell egy pár, mire meg lesz az, nem tudom, 20-30 centi vastagságú föld, ami jó puha föld lesz. Na, mert most azért a termőföld alatt agyag van, az meg semmire nem jó. Na jó van. Akkor menjünk. Még megmutatom a másik virágokat, amiket kiültettem, aztán összepakolok és megyek. Ezeket is kirakom szerintem holnap innen, mert most már melegük lesz, szóval ha ilyen melegek lesznek, mint mám is, mikor bejöttem az üvegházba, akkor nem szól, szóval ezért nem akarok nagyon elmenni Magyarországra, mert
egy ilyen nap, és leég minden. Szóval nem szabad itt hagyni az üvegházat. Szóval elmegyek, hétvégén elmegyek izére Magyarországra, előtte kinyitom az ablakokat. Szóval egy résnyire kinyitom az ablakot, akkor nem fog beesni az eső, de legalább szellőzik, ha kell. Na, ilyen jó a másik oldalról benézni. Ha-ha! Ilyen jó lett azért ez az üvegház, nekem tetszik. Lövök egy fényképet. Na, szóval megmutizom nektek. Szóval ide raktam őket, szét lettek szorva a fű, akkor ezek a tavas szivirágok, a ezé, tisztel ez a szúrós növény, és akkor ide szortam, és akkor itt vannak, amik tavaly lettek ültetve, szóval minden évben ültetgetek ott meg egy nagy adag szemét, látjátok? Ilyen szeméttel volt tele azért a komposzt, amit szétdúrtam, szóval elég ocsmány egy azért munkát végzett, akárki is töltötte azt meg. Na, szóval akkor látjátok, ott le van takarítva, ott már minden.